Üdvözlünk! Na, itt van előttem az a csomag, amit a 2026-os Milánó Cortina téli olimpiáról küldtél. Tele van cikkekkel, jegyzetekkel, igen. Igen, és a mai küldetésünk az, hogy kihámozzuk a legizgalmasabb sztorikat. Nem csak az eredményeket akarjuk sorolni. Nem, dehogy a drámai fordulatokat keressük, a sporttörténelmi pillanatokat, az emberi sorsokat a győzelmek mögött. Pontosan. Azokat az apró, pici részleteket, amiken az aranyérmek eldőltek el. Arról van szó, hogy a nyomás alatt. Tudod, amikor egy egész nemzet figyel, vagy csak egyetlen utolsó esélyed van. Hogy akkor hogyan születnek hősök? Vagy épp hogyan buknak el a legyőzhetetlennek hitt legendák. És ahogy a forrásaidat nézem, ez az olimpia tele volt pont ilyen pillanatokkal. Hát akkor vágjunk is bele egy olyan történettel, ami talán mindennél jobban összefoglalja ezt. Nagyon kíváncsi vagyok. Képzeld el, egy 17 éves lány női hódeszka félcső döntő. Az első futamában egy horrorisztikusat bukik. Azt olvastam, orvosi segítségre is szorult. Pontosan. És utána visszajön az utolsó esélyére, és legyőzi a sportág kétszeres címvédő élő legendáját. Hát ez hihetetlen. És a körülmények? Azok teszik igazán drámaivá. A forrásaid kiemelik, hogy a döntő sűrű hóesésben zajlott, ami már önmagában egy lutri. Persze. A pályán ott van az amerikai Chloe Kim, a sportág abszolút szupersztárja, aki a történelmi harmadik aranyáért jött. És vezetett is, nem, az első futam után? Magabiztosan, 88 ponttal, minden a terv szerint haladt. A pályaszélén ott ül Snoop Dogg, a lelátón Miles Garrett. Még Shaun White is ott volt, a férfi legenda, ő kommentált. Igen, gyakorlatilag minden és mindenki Kim újabb koronázására várt. A színpad tökéletesen meg volt rendezve. És ekkor jön ez a 17 éves dél-koreai lány, Choi Gaon. Aki az első futam után, szinte már le is volt írva. Teljesen. Aztán jön az utolsó mindent eldöntő köre, és bemutatja élete futamát. 90,25 pont. Ezzel átveszi a vezetést. Chloe Kimnek pedig maradt egyetlen esélye. De a nyomás alatt hibázik. És vége. A sportágnak új királynője van. És ez a pillanat sokkal többről szól, mint egy trónfosztás. Choi Gaon ezzel az első koreai hódeszkás lett, aki félcsőben olimpiai érmet nyert. És rögtön aranyat. De a pszichológia a legérdekesebb. A bukása után Choinak már nem volt vesztenivalója. Minden nyomás lekerült róla, míg Kim vállán ott volt az egész világ. Néha egy ilyen kudarc kell ahhoz, hogy felszabaduljon az ember. Pontosan. És a legszebb momentum a végén jött, amit több cikk is megörökített. Kim volt az első, aki odasiklok a zokogó Choinak, és a karjaiba zárta. Ez a tisztelet, na ettől igazi bajnokok. Egészen elképesztő, ahogy a nyomás egyik pillanatról a másikra átszáll az egyik sportolóról a másikra. De néha nem is egy nagy dráma dönt, hanem egy szinte láthatatlan apróság. Mint a férfi bukasizésben. Pontosan. Itt van az egyik cikk, amit küldtél. Várj, szóval mindketten pontosan ugyanannyi pontot kaptak az aranyéremért? Ezt hogy? Azt hittem, ilyenkor megosztott arany van. Na ez a sportbíráskodás csúcsa. Az ausztrál Cooper Woods és a kanadai legenda Michael Kingsbury is 83,71 pontot kapott. Hihetetlen. Ilyenkor jön elő a szabálykönyv, és az dönt, hogy holtverseny esetén a pontozás egyik eleme, a kanyartechnika rangsorol. Tehát nem az ugrás, nem a sebesség, a kanyarok. Így van. És itt jön a csavar. Woods a kajarjaira 48,4 pontot kapott, míg Kingsbury, a sportág királya, csak 47,7-et. 7 pont. Ez a 7 pontnyi különbség egyetlen részterületen döntött az olimpiai aranyról. Felfoghatatlan. Tehát a győzelem nem a látványosabb ugráson múlt, hanem a pálya egy szakaszának szinte művészi, tökéletes kivitelezésén. Pontosan. És ez egy fontos tanulság a modern sportról. Nem elég látványosnak lenni. A győzelemhez a szabálykönyv legapróbb pontjainak megfelelő, tökéletes, begyakorolt technika kell. Woods győzelme a felkészülés diadala volt. Abszolút. És csak hogy érzékeltessük a szintet, a bronzérmes japán Horishima Ikuma egy 1440 fokos, vagyis 4-szeres fordulatot ugrott. Brutális. Elképesztő. És ha már a legendák legyőzésénél tartunk, a forrásaid alapján a sífutásban is komoly átrendeződés történt, nem?
Dehogy nem. Az elmúlt 2 olimpián a női 10 kilométeres számot a norvégek uralták. De most Most jöttek a svédek. nem is csak jöttek, hanem konkrétan letarolták a mezőnyt. Frida Karlsson teljesítménye egy üzenet volt. Több mint 45 másodperccel verte a másodikat. Aki ráadásul a csapattársa Ebba Andersson volt. Ez a 2-ös svéd győzelem nem a véletlen műve. Ez egy tudatos, hosszú távú stratégia győzelme. Mit értesz ez alatt? A Svéd Szövetség évekkel ezelőtt teljesen átalakította a junior programját. A magassági edzésekre és a robbanékonyságra fókuszáltak, a tiszta állóképesség helyett. Most látjuk ennek az eredményét. A norvégek lemaradtak. Egyszerűen lemaradtak a fejlesztésekben. A régi iskolát követték. És a svéd dominancia árnyékában ott van egy másik hihetetlen történet is, az amerikai Jessie Digginsé. Itt van az egyik jegyzetedben. Egy korábbi versenyen bukott, de itt mégis felállt. Igen, és megszerezte a bronzérmet. És ez, tudod, az a mentális váltás a legnehezebb. Hogy egy bukás után újra felvedd a versenyt. A tested fáj, az önbizalmad a padlón van, de az agyadnak azt kell mondania, még nincs vége. Diggins ezt tudta megcsinálni. Az ő bronzérme a kontextus nézve arannyal ér fel. Ez a győzelem a saját korlátait felett. Ami az olimpia igazi lényege. Pontosan. Eddig az új hősökről és a trónfosztásokról beszéltünk, de mi a helyzet azokkal, akik évtizedeken át kitartanak? Van itt egy egészen elképesztő példa a forrásaidban, Alpesi síben. Sarah Schlepper története igen. Ő tényleg egy szimbólum. 46 éves, mexikói színekben, és ez a 7. téli olimpiája. 7. Ez egészen elképesztő élettartalmat és elhivatottságot jelent egy olyan sportágban, ami extrém módon megterheli a testet. Az ő szereplése már nem a győzelemről szól, igaz? Nem, hanem a sport iránti tiszta, mindent elsöprő szeretetről. Arról, hogy a résztvétel maga is lehet a legnagyobb diadal. Miközben ő történelmet írt, a cortinai Tofanelejtő, a női Super G pályája egy valóságos sztártemető volt. Igen, a forrásaid alapján sorra estek ki a legnagyobb nevek. A címvédő Ledeká, a lesiklás bajnoka Breezy Johnson és a másik olasz esélyes Sofia Goggia is. Elképesztő nyomás lehetett. És pontosan ez teszi Federica Brignone győzelmét annyira nagyjá. Miközben körülötte a favoritok sorra hibáztak a gyilkos pályán, ő megőrizte a hideg vérét. Hazai pályán nyerni mindig dupla teher. A közönség, a média, minden rajtad van. Brignone ebben a káoszban, ebben a hihetetlen nyomás alatt tudott hibátlan maradni. Ez nem csak technikai tudás, hanem elképesztő mentális erő. A hóról menjünk át a jégre, mert ott is generációk csaptak össze. A női 500 méteres rövidpályás gyorskorcsolyára gondolsz? Igen, ahogy a jegyzeteidből látom, egy új csillag és egy élő legenda állt a dobogon. Egy gyönyörű képe volt ez a sportág változásának. Ott volt a holland Sandra Welse-Boyer, aki már a döntő előtt új világrekordot futott. A nyerssebességével egyszerűen állva hagyta a mezőnyt. És mellette a dobogón az olasz Arianna Fontana. A 13. olimpiai érmével, egy új generációs tehetség kirobbanó ereje és egy veterán hihetetlen rutinja, helyezkedése. És küzdeni akarása egyetlen dobogón. Fontana már annyi generációváltást élt túl. Az ő kitartása szinte példátlan. És ha már Olaszország és a jég, Francesca Lollobrigida. A női 5000 méteres gyorskorcsolyában duplázni tudott a 3000 után, de a befutó Mindössze 10 század másodperccel nyert. 5000 méter után. Ez gyakorlatilag egy szemvillanás. A bronzérmes is alig 17 századra volt tőle. De ami ezt a győzelmet igazán történelmévé teszi, és a cikkeid ezt hangsúlyozzák, hogy ez volt Olaszország legelső olimpiai érme, és rögtön aranya a női 5000 méteres gyorskorcsolya történetében. Lollobrigida hazai jégén ír sporttörténelmet. Valószínűleg olyan legendák inspirációjára, mint Fontana. A jégen maradva, a jégtáncban is volt egy egészen elképesztő rekord. Guillaume Cizeron, a francia címvédőként indult, de új partnerrel. Igen. Hát a jégtáncban, ahol a kémia, az összeszokottság kulcsfontosságú, ez nem egy óriási hátrány. Hogy tudtak mégis nyerni? Ez egy szinte lehetetlen bravúr, és tökéletesen mutatja Cizeron zsenialitását. Ő lett az első jégtáncos a történelemben, aki 2 egymást követő olimpián 2 különböző partnerrel tudott nyerni. Ez mit jelent?
Azt, hogy a tudása nem csak a saját mozgásában rejlik, hanem abban is, hogy képes egy teljesen új partnerrel hihetetlenül rövid idő alatt nyerő kémiát kialakítani, olyan, mint egy zseniális karmester, aki bármelyik zenekarból ki tudja hozni a maximumot. És a győzelmük sima volt? Nem, dehogy. Az egyik cikk megemlíti, hogy volt egy apró hiba a szinkronforgásukban, ami csak növelte a drámát. De a nyomás ellenére is ők voltak a legjobbak. Cizeron tehát egy egészen egyedi módon védte meg a címét. De mi a helyzet egy klasszikus címvédéssel, egy visszavágóval? A férfi snowboard cross döntője, amit kiemeltél, az olyan volt, mint egy film folytatása. tényleg? Pontosan. A pekingi olimpia döntőjének a másolata volt. Az osztrák Alessandro Hemmerle ismét a kanadai Elliot Grondint győzte le, megismételve a 2022-es arany-ezüst párosítást. De a hogyan, azt gondolom a lényeg. Az a lenyűgöző. Grondin vezetett, már szinte a zsebében érezte az aranyat, de Hemmerle az utolsó kanyarokban egy teljesen váratlan külső ívet választott. Ami elvileg egy hosszabb út, nem? Kockázatosabbnak tűnik. Nagyon kockázatos. A külső ív hosszabb, de ha tökéletesen veszed, nagyobb sebességet tudsz átvinni a pálya utolsó szakaszára. Ez egy hidegvérű taktikai mestermunka volt. Egyetlen döntés másodpercek alatt. Ami a pálya és az ellenfél mély ismeretén alapult. Ez a versenyintelligencia diadala volt, és ráadásul kettős osztrák siker lett. Egyetlen zseniális húzással szerezett arany. Ezzel szemben viszont ott volt egy olyan győzelem, ami a totális, megkérdőjelezhetetlen fölényen múlt. A német szánkóváltóra gondolsz? Igen, a jegyzeteid szinte félelmetes képet festenek róluk. Mert amíg a snowboard cross a kiszámíthatatlan drámáról szólt, a német szánkósok a nyomást teljes kiiktatásáról. Ez volt az első olimpia, ahol már a női párosokkal együtt 4 egységből állt a váltó. És a németek egy valódi álomcsapatot állítottak ki. Pontosan. Julia Taubitz, Max Langenhahn és a 2 páros. A forrásaidból kiderül, hogy a csapat minden egyes tagja érmet szerezdett a saját számában is. Tehát csuta bajnokból állt a csapat. És ennek megfelelően is versenyeztek. Nem csak megnyerték az aranyat, hanem mind a 4 német egység a saját kategóriájának leggyorsabb idejét futotta a váltó során. Új pályarekordot is futottak. Igen, ez nem győzelem volt, hanem a tökéletesség demonstrációja. A német szánkó program egy hibátlanul működő gépezet. Itt a nyomást nem legyőzték, hanem a tökéletes felkészüléssel egyszerűen megszüntették. A jégen pedig a hollandok mutattak be egy hasonlóan domináns, de sokkal kaotikusabb teljesítményt. Alig telt el pár perc Zandra Velzeboer 500 méteres aranya után. már is jött a férfiak 1000 méteres döntője, és ott is holland arany született. De teljesen más stílusban. Teljesen. Jens van Taut győzelme a tiszta opportunizmus diadala volt. A vezető kanadai versenyző az utolsó körben a nyomás alatt egy aprót hibázott. Van Taut pedig azonnal lecsapott a lehetőségre. És a befutó? Na, az a legelképesztőbb. Az első és az 5. helyezett között mindössze 0,144 másodperc volt a különbség. 144 000 másodperc 5 ember között 1000 méter után. Ez agyrém. Ez a rövidpályás gyorskorcsolya lényege. Taktika, hidegvér és a pillanat megragadása. A hollandok megmutatták, hogy nem csak nyerserűben, hanem a fejjátékban, a helyzetek kihasználásában is ők a legjobbak. Fantasztikus. Tehát ha összefoglalva, amit a forrásaidból ma kibontottunk, akkor ez az olimpia nyomásról szólt. Abszolút. Láttuk, ahogy a nyomás drámai trónfosztásokat eredményezett a hódeszkában, ahogy a legapróbb technikai részletek tökéletes kivitelezését jutalmazta a bukkasízésben, És ahogy a legendákat szült hazai pályán, mint Brignoné esetében. s láttuk a nyomás kezelésének 2 végletét is. Az egyik oldalon ott volt Hemmerle zseniális, egyedi taktikai húzása, a másikon pedig a német szánkósok gépszerű, hibátlan tökéletessége, ami esélyt sem adott a drámának. Mindkettő a sport legmagasabb szintjét képviseli, csak éppen teljesen más oldalról közelítve. Pontosan. A számok és eredmények mögött ezek a történetek teszik felejthetetlenné az olimpiát. Pontosan erről szólt a mai elemzésünk, és a végére hagytunk egy elgondolkodtató kérdést a számodra, ami a mai történetekből fakad. Hallgassuk. Amikor a sportot nézed, téged mi ragad magával jobban?
Egy legenda hosszú éveken át tartó, megkérdőjelezhetetlen uralkodása, mint amit a német szánkósoktól láttunk. Vagy egy feltörekvő, ismeretlen tehetség hirtelen, dramai győzelme, ami egyetlen pillanat alatt újraírja a sportág történelmét, ahogy Csoj Garan tette a hódeszkában.